Szent István szolgái, régi szokás szerint szabad megtartani. Hajj, egölejtem, azt is megengedte a Teremtő Úristen. Kedve gazda, kelj fel, szállott Isten házadra, seregével, urával, szárnyas angyalával, égő gyertyájával, terült poharával, terített asztalával. Hajj, egölejtem, azt is megengedte a Teremtő Úristen. Adjon az Úristen, ennek fogadtának, hat jó ökülött, a hat jó ökül mellé, két jó béres, a kisebbik béresnek, aranyekkel szarvat, a nagyobbik béresnek, arany ösztök egyenlet, hajleg ölejtem, azt is megengedte a Teremtő Úristen. Adjon az Úristen a házi asszonynak annyi tejet, annyi vajat, Balaton-ban a sok víz, mint a kutban a sok víz, hajj, egölejtem, azt is megengedte a Teremtő Úristen. A buszkerekedik, az égen egy fázsit, a balegel észik, csodafiú szarvas, csodafiú szarvasnak, ezer ág a bóga, ezer ág a bógán, ezer mise gyertya, gyújtatlan gyulagyék, oltatlan aludjék, hajj, egölejtem, azt is megengedte a Teremtő Úristen. Verezte meg? Jártek! Beeresztenek, becsiszegünk, becsaszogunk, nyitva kérek! Bocskolunk, hagyjön a száraz asztalunk! Hagyjátok a legyen! Hát jó, hogy 90 ezerre megnézni, a búza megérett, a búza meg volt. Madarak húzták, férgek nyúzták! Hagyjátok meg legényen! 12-szer kérdelen learadt, elvitte a malomba, mikor a Molnár meglátta fekete kalapját, a főtöz vágta, s onnan nézte a 12 szekért buzát. Hagyjátok meg, legények! Ezt megőrölt, elvitte a nagymamának, aki sütött belőle sok-sok bánkos főzött mellé, vagy 200 liter pálinkát, hogyha jövünk. Halsok tapni, megelsünk, megjalsuk! Adjon az Úristen a házigazdának egy olyan feleséget, aki szereti a... Sőt, a bort, a pálinkát, de még jobban az urát! Hagyjátok meg, legényen! Kellemes karácsony napokat kívánunk eltölteni örömmel, egészséggel, békességgel. Kérem a jó Istent, hogy mindennek megérésével, és mint többeknek eltöltésével örvendeztesse meg a háznak lakóit. Hozzon országunkba csendességet, községünkbe egyetértést, békességet, hogy ne hallattassék az árváknak, nyomorultaknak nyögése, hanem a földnek zsírja, és az égnek harmatja által töröltessenek annak könnyeit. Midő pályájuk kifutják, pályafutásuk pálmai adassék az élet fántermet aranyjal, mert szerzett a mi Krisztus Urunknak dicsősége. Ezen a gyenge seregemnek szíves kívánsága! Friss, egészséges legyen! Ha borér küldik, vízér menjen! Ha vízér küldik, borér menjen! Friss, egészséges legyen! Ha utcáról küldik, kertaló menjen! Ha kertaló küldik, utcáról menjen! Friss, egészséges legyen! Hol válsz a szalonnája, mindig legyen! Csikóség pincéje, mindig teli legyen! Friss, egészséges legyen az újabb szendőbe! Mert ajtó mögött van egy ház, a bohemer házigazda, feje fölött csak a serszény, a bohemer 700 forint fele, szegény legősöké fele a gazdájé. A padlás gerendán, 500 korlát szagyon, a magi sorróba, 100 liter bor vagyon, fele szegény legősöké fele a gazdájé. Hajj, legőrejtem, azt is megengedte a Teremtő Úristen. Mert amiképpen a sárga agyag ölelésében felszabaduló zörgős kocsikerék zörgősipozlásától felriasztott lompos vadászkutya, szőrében a kullancs kidület szemében visszatükröződő rabló lovagvárvas kapujával kiálló vasszögek összetartják annak szerkezetét. És mi voltál? Aképpen tartson össze minket a szeretet, boldog karácsonyt kívánok nektek! Boldog karácsonyt! Boldog karácsonyt!